A magyar nézőknek egy kicsit a más szemszögből világítson már rá a Sonia termékek jelentőségére, illetve picit foglalja össze nekünk az előadását. Prosim vas, da kot kozmetičarka za mađarske poslušalce v nekaj stavkih predstavite svoje predavanje in pomen FLP kozmetike za vas. Ja, kot ste že dejali, kozmetičarka sem in vedno iščem nove izdelke, ker želim svojim strankam ponuditi le najkvalitetnejše in naravne izdelke. Mint már elhangzott, kozmetikus vagyok, és a saját vevőimnek szeretném mindig a legjobbat kínálni, azért kipróbáltam sok kozmetikumot, és megálltam a Forevernél. In ko sem srečala kozmetične izdelke Forever, kolekcijo Sonia in druge izdelke za nego kože, me je res to zelo prevzelo. A Forever kozmetikumok, főleg a Sonia és a másik termékek is annyira átvettek, vagy szépen magyarul megragadtattak. Igen. Tako da ponujam zdaj te kozmetične izdelke svojim strankam v salonu in da tudi te izdelke odnesejo domov in jih uporabljajo še doma. Most ezeket a termékeket használom a kozmetikus szalonomban is, és mindenkinek javaslom hazavitelre is. Akkor hadd kérdezzek egyet, hogy lehet két-három mondatban összefoglalni, hogy mivel tudnak többet a Sonia kozmetikumok, mint a hagyományos, nem Forever kozmetikumok? Ali možno v dveh, treh stavkih povedati, kaj je Sonia kozmetika več od ostalih klasičnih kozmetik? Pri Sonji kozmetiki nimamo nekih stranskih učinkov. Koža je sijoča, lepa, naravna, zdrava in to je bistvo. A Sonia kozmetikánál nincsenek mellékhatások, a bőr szép lesz, fénylő és egészséges. Tako da koža ni recimo rdeča po njeni uporabi ali nas ne srbi, ampak je lepo sijoča in zdrava. Imamo lep ten kože. Használat után a bőr sohasem piros, nem pirul ki, és nincs semmilyen irritáló hatása ennek a kozmetikumnak, csak egészséges bőr van utána. In primerna je za vse tipe kože, tako da jo lahko uporablja res vsaka ženska, ali je stara 5 let ali pa 60. Mindenki használhatja, mert minden bőrtípusra használható. Mindegy, mennyi idős valaki, és milyen bőre van. Tako, mi samo kozmetičarke prilagajamo in ponudimo, kaj je res za njih najboljše. Recimo, najstnice se srečujejo z mozolčki in ponudimo kozmetiko takšno, starejša koža je bolj gubasta in ponudimo druge izdelke. Nekünk az a feladatunk mindig, hogy eldöntsünk, kinek mi kell. A fiataloknak az egyik része a kozmetikumoknak, az idősebbnek a másik része. Jó, van még valami? In na koncu smo vsi zadovoljni. És a végén mind szerencsések vagyunk, ez a lényeg. Köszönjük szépen! Hvala lepa.